ideges vagy, mint a szarban. Nem fogod föl, hogy az Andi viszem mind a kettőt? Le lesz olvasva, Attila. Le lesz olvasva, szépen Andi kivezeti a kutyát. Ha akarod, te itt állsz szövőben, ő hozza a másikat. Te előveszed a másikat. Nagyon jó vagy. Jó. Megfogassuk? Va bene, non mi avete un portare vicino i cani. Jó volt. Ügyesek voltatok. Köszönöm, Márko!